Találkoztál már ilyen videókkal? Amikor egy ember leül egy asztal elé, előtt egy gigantikus adag kaja, és tényleg az egész videó nem áll semmi másból, mint hogy másfél órán keresztül eszik, meg közben dumál, és közben így ilyen a thumbnailja a videónak. És tényleg nem is az a legdurvább, hogy vannak emberek, akik leülnek és ezt megcsinálják, hanem vannak, akik ezt meg is nézik. A már emlegetett Nikocado Avocado csatornáján, ha végignézed a videókat, szinte mindegyiken van úgy legalább 2 millió megtekintés, de van, amin jóval több. Ha megnézzük a nyilvánosan elérhető statisztikák alapján a leggyorsabban növekvő magyarországi csatornát, akkor ez a Mukbang Eating 25 névre hallgató csatorna, ahol egy indiai nő ül és eszik a videókban. Nem teljesen értem amúgy, miért van Magyarországra állítva a csatorna lokációja, de mindegy. Ez a csatorna 2024 februárja óta, tehát február, másfél hónap alatt közel 200 000 feliratkozót szerzett. A jelenséget úgy hívják, hogy mukbang, és valamilyen okból iszonyú népszerű az egész világon. Van a YouTube-nak ugye egy hivatalos Twitter, vagy X, vagy mit tudom én milyen accountja, ahol kvázi kvótaként kezelik azt, hogy bizonyos időközönként írjanak valami tweetet a mukbangről, mint hogy ezt még mindenki csinálná. És azért csinálják ezt, mert tudják, hogy a gyerekeknek generált AI videók után a mukbang kb. A második legnépszerűbb videóformátum a platformon. Szóval mi ez az egész? Miért nézik ennyien? Honnan jött és amúgy miért indult el egyáltalán? A mai videóban az Unibet támogatásával a netlegendák következő részében ezt az egész mukbang jelenséget akarom kicsit felgöngyölíteni és valahogy megérteni, hogy miért ilyen népszerű. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! A játékos időnek vége. Kezdjük az elején. Mi ez a szó egyáltalán, és mit jelent az, hogy mukbang? Szerencsére elég jól dokumentált eredete van ennek a szónak, és sokat elmond a jelenség eredetéről. A mukbang két koreai szó összevonásából jött létre. A muknungból, ami evést jelent, és a bangsongból, ami közvetítést. Tehát gyakorlatilag a mukbang az ilyen evés közvetítés. De honnan jön? Nagyon sokáig próbáltam kutakodni az eredete után, és az angol nyelvű oldalak többnyire csak annyit tudtak elmondani, hogy az Afrika TV-ről Dél-Koreából származik. Ha nem ismernétek ezt az oldalt, akkor első ránézésre nagyon könnyű lekezelni azzal, hogy hát ez olyan, mint a Twitch, csak Dél-Koreában, csak hogy ez az oldal előbb létezett, mint a Twitch. Az eredetileg még V-Player néven indult szolgáltatásnak csak annyi volt a lényege, hogy a mindenféle koreai TV adókat az interneten keresztül is lehessen nézni. Viszont nyilván, hogyha már a technológia rendelkezésre állt, lehetővé tették, hogy bárki szabadon indítson ilyen közvetítéseket, mert nyilván, hogyha megfelelt mindenféle legalitásbeli dolgoknak. Ennek köszönhetően a V-Player 2006 környékére az első fontos gócpontjává vált az ilyen online streaming kultúrának. Később aztán átnevezték Afrika TV-re, de azt meg ezért fontos megjegyezni, hogy ennek semmi köze nincs a kontinenshez, hanem egy ilyen fura rövidítés. Anyone Free Cast TV, tehát bárki szabadon közvetíthet. Oké, ez volt ez a platform, ahonnan így elindult ez az egész livestreaming kultúra, és ez volt az, amit megirigyelt egy Justin nevű amerikai csávó, létrehozta a Justin.tv-t, aminek aztán a gaming aloldala, a Twitch végül iszonyú népszerű lett az egész világon. Oké, amúgy lehet, hogy a Twitch története megérne egy teljesen külön netlegendákat. Mindig. Hogy jön ehhez az egészhez a mukbang? Nos, egy hőskori Afrika TV streamer, vagyis hát BJ, vagyis Broadcast Jockey, ugyanis Koreában így hívják a streamereket, volt az, aki elkezdte az első mukbanget. Egy bizonyos MC Engine, vagyis az Afrika TV felhasználója szerint Funny Mike volt az, aki ezt a trendet elindította. Ez a videó, amit most itt láttok, egész valószínűleg konkrétan a legelső mukbang videó lehet, azok alapján, amit megtaláltam infót. Engine már önmagában is az egyik első ilyen veteránja volt a livestreaming közösségnek, és abszolút csak ezt az ülök a kamera előtt és vicceseket beszélek műfajt képviselte, és ő volt az első, aki átlépte azt a tabut, hogy evett kamera előtt, mert szimplán éhes volt. A közönsége viszont imádta, és volt igény arra, hogy többször is csináljon ilyen evős streameket, úgyhogy folytatta elég nagy közönség előtt, a nagy az mondjuk ilyen pár százat jelentett akkoriban, és nyilván, mivel a többi streamer is látta, hogy ő milyen sikeres, ők is utánozták. Az elnevezést a koreai wikik szerint egy bizonyos MC Taeyeon találta ki, viszont erről semmi videós forrást nem találtam, se további megerősítést, de gondoltam, amit elmondom, mert elméletileg lehet, hogy ez az igazság. Na de, ha megnézzük ezt a videót,
akkor így elgondolkodhatunk azon, hogy akkor miről is szól ez a mukbang? Mert az, amit Injin csinált, annak még köze nincs azokhoz a csámcsogás fesztiválokhoz, amit ma találunk, hogyha rákeresünk a YouTube-on arra, hogy mukbang. Azt kell tudni, hogy Koreában az étkezések alapvetően úgy néznek ki, hogy az egész család körbeül egy nagy asztalt, amin mindenféle nagy tálakban van kirakva a kaja, és azokból szednek, és közösen egy nagy tálból esznek. A 90-es kor, a 2000-es években viszont Korea kultúrája drasztikus változásnak indult. Nagy hatással volt rá az Egyesült Államokból érkező média, a rengeteg itt alakuló nagy tech cég miatt, megnövekedett az emberek életszínvonala, és egyre többen kezdtek el erre a nyugati típusú életre vágyni. A korábbinál sokkal nagyobb számban kezdtek el egyedül élni emberek, és ezt az egész BJ kultúra is nagyon jól tükrözte. A legtöbb esetben a streamer otthon ül egyedül a kamera előtt, beszélget a nézőivel, játszik, vagy ahogy Injin is elkezdte, eszik. És a nézők egyszer csak azt vették észre, hogy ahogy ők is ülnek otthon egyedül a magányos életükben, és nézik ezeket a streameket, és közben esznek, és közben a BJ is eszik, az majdnem egy kicsit olyan, mintha közösen ennének. Főleg, hogy akkor tényleg megvolt ez a beszélgetés része a livestreamen. Nyilván akkor is volt már egy ilyen chat, és MC Injin amúgy is úttörő volt abban, hogy a legjobban interaktált a chattel és beszélgetett velük, és a chat is irányíthatta azt, hogy mint és hogyan eszik. És a mukbang kultúra az gyakorlatilag így indult el Koreában. Egy magányos társadalom egész egyszerűen ki volt éhezve arra a paraszociális kapcsolatra, amit egy online streamen látható közös evés jelent. És a mukbang akkoriban ez nem egy olyan dolog volt, amit így voltak ilyen erre specializálódott streamerek, hanem szimplán egy olyan dolog volt, amit úgy mindenki csinált. Minden BJ evett valamikor, játékok közben, vagy az esti streamjének részeként. És nyilván innen nem kell olyan nagyon keresni, hogyan terjedt el az egész világon. Ahogy a nyugati streaming platformok megismertették a streamelést a közönséggel, a streamerek egész egyszerűen megnézték azt, hogy mi működött Koreában, elkezdték leutánozni azt, és nyilvánvalóan így a mukbang is bejött a nyugati kultúrába. Na de hogy lett ebből ez az egész szüttyögős, trottyogós, csámcsogós, túl nagy kajás valami? Nos, ahhoz, hogy ezt megértsük, nem mehetünk el az ASMR jelensége mellett. 2010-ben a Facebookon egy bizonyos Jennifer Ellen elkezdett bizonyos csoportokban kérdezősködni, hogy másnak is van egy ilyen fura érzés a fején, amikor bizonyos hangokat hall. Hamar rátalált sokakra, akik szintén tapasztalják ezeket a tüneteket, és az egészet elnevezték ASMR-nek, vagyis Autonomous Sensory Meridian Response-nak, ami magyarul kb. Annyit tesz, hogy önkéntelen idegi érzéki válasz. Hogy pontosan mi ez, arra a kérdésre a pszichológiának és a neurológiának máig nem sikerült teljesen kielégítő választ adnia, hiszen nyilvánvalóan ez egy nagyon nehezen kutatható jelenség. Egyben viszont egyetértenek a tudósok, hogy létezik. Bármennyire is nehéz felkutatni az eredetét, ki lehet váltani ezeket a tüneteket elég megbízhatóan és megismételhetően, és elég sokan egymástól függetlenül is pontosan ugyanolyan érzésekről számolnak be. De igazából nem is volt szükség magyarázatra, a lényeg az, hogy az emberek egy nagy csoportjának bizonyos hangok egy ilyen kellemes érzést okoznak, amit ők szeretnek. Úgyhogy egy csomóan elkezdtek ráfeküdni arra, hogy ilyen hangokat tartalmazó tartalmat gyártsanak. Túlvezérelt mikrofonokba cuppogtak, pöcögtek, kapirgáltak, mit tudom én, és ez sokaknak jól esett, és iszonyú népszerű volt minden platformon. Aztán egymástól függetlenül több ilyen ASMR tartalomgyártó is kitalálta azt, hogy elkezdenek enni a mikrofon mellett, és hamar kiderült, hogy az ASMR és a mukbang egy tökéletes páros, hiszen elég sokan nagyon szeretik ezeket a cuppogó hangokat. Innentől kezdve pedig megtörtént az, ami az online tartalomgyártásban szinte mindig megtörténik. Mindig rá kell licitálni az előzőekre, hogy kitűnj a zajból. Elkezdtek egyre nagyobbat, egyre gusztustalanabbul, egyre hangosabban enni. És ez a nyugati kultúrára jellemző mértéktelenség egész egyszerűen eltorzította a mukbanget az eredeti formájától. Míg annó az volt, hogy MC Injin leül a kamera elé és megeszi a normál adag vacsoráját, miközben beszélget a nézőivel, ma Nikocado Avocado telepakol egy hatalmas asztalt, gusztustalannak tűnő kék tésztával, és a leggyomorforgatóbb hangok mellett bepuszíja az egészet a kamera előtt. Felmerülhet sokatokban a kérdés, és bennem is, hogy miért? Miért nézi ezt egyáltalán valaki, és miért ilyen sokan? Amikor kiírtam erről egy közösségi posztot, hogy megkérdezem a véleményeteket róla, szinte egyetlen pozitív választ sem találtam. Nyilván voltak olyanok, akik mondjuk erősen félreértették a kérdést. Mindegy. A többség arról írt, hogy egyszerűen undorítónak találja, és nem tud nézni egy másodpercet sem belőle. A legtöbben arról írtatok, hogy kifejezetten a hangokat tartjátok undorítónak. És teljesen őszinte leszek,
100%-ig egyetértek veletek. Ugyanis létezik ugyebár ez az ASMR jelenség, ami már elmondtam, tehát ez egy önkéntelen pozitív reakció bizonyos hangokra, viszont létezik ennek egy negatív párja is, a mizofónia, vagyis a hangok gyűlölete. Azok az emberek, akik mizofóniától szenvednek, egy ilyen megmagyarázhatatlan, irracionális haragot és gyűlöletet éreznek bizonyos hangokra reakcióként. A pszichológia tudománya szerint így a mizofónia kb. Hasonló szinten van amúgy, mint az ASMR. Nem teljesen értjük, hogy mi ez, viszont biztos, hogy létezik, mert elég sokan számolnak be ugyanarról, és kiváltható ez a jelenség. Valószínűleg amúgy hasonló tőről fakadnak, tehát hogy valami olyasmi lehet, hogy az érzékszervi reakciók valami tévúton mennek az agyukban, és véletlenül érintenek olyan területeket, amiket nem kéne nekik. A lényeg, hogy míg az ASMR gyakorlatilag arról szól, hogy pozitív reakciókat váltanak ki olyan hangok, amiknek semlegesnek kéne lenniük, a mizofónia esetében ugyanezek a semleges hangok negatív érzelmeket váltanak ki, és bizony ez a semleges hang a legtöbbször amúgy az emberi rágás. Na most, én kb. Ilyen kamaszkoromban vettem észre magamon ezt a mizofóniát, és azóta próbálok elég sokat dolgozni rajta, mert mivel ez egy ilyen pszichológiai jelenség, lehet amúgy rajta dolgozni, de még mindig vannak olyan helyzetek, amikor egész egyszerűen nem bírom hallgatni, amikor valaki eszik mellettem. És nem arról beszélek, hogy csámcsog vagy cuppog, hanem a teljesen normál, tisztelettudó evés. És mint ilyen, egész egyszerűen tényleg nem tudom felfogni, hogy tud valaki tényleg egy másodpercnél többet nézni ezekből a mukbang videókból. És tényleg nem tudom, mi van a YouTube-on, lehet, hogy így valahogy akaratlanul sikerült az én csatornámra bevonzanom egy ilyen mizofóniás közönséget, mert mondom, ezen a poszton mindenki arról számolt be, hogy utálja a hangokat belőle, de ugyanakkor meg a számokon meg az látszik, hogy nagyon sokan nézik ezeket a mukbang videókat. Tényleg elképesztően népszerű műfaj. És ezt akartam megérteni, hogy miért? Mit kapnak ebből az emberek? Ahogy próbáltam fórumokon nézni ilyeneket, ahol az emberek elmondják, hogy mit szeretnek a mukbangben, nagyon sok különböző reakciót kaptam, úgyhogy most megpróbálom felsorolni az összeset. Az egyik nyilvánvalóan az, hogy sokan vannak abban az élethelyzetben, ami a mukbang kialakulásakor is fennállt. Egyedül élnek, nem sok lehetőségük van társaságban enni, és ezek a mukbangek jó pótlékok erre. Amikor tényleg azt nézik, hogy valaki más eszik és beszélgetnek, akkor az ad egy ilyen társas kapcsolatot. De itt most nyilván ezekre az eredeti, ilyen koreai jellegű mukbangekről van szó, és nem pedig az ilyen nikokádó-avokádó félékre. Aztán vannak azok is, akik mondjuk valami miatt fogyókúráznak, vagy valamilyen egészségügyi okból nem ehetnek ilyen bizonyos egészségtelen kajákat, viszont van valami pszichikai vonzalmuk ez iránt, és ha néznek valakit, aki ilyen egészségtelen kajákat eszik, az valami igényt kielégít bennük, anélkül, hogy nekik ezt meg kéne enni. Erről mondjuk azért olvastam kutatásokat, hogy pont egy fogyókúra esetén kifejezetten kontraproduktív lehet ilyeneket nézni, mert felébreszti a vágyat, és elég sokszor vezet inkább visszaeséshez, mint inkább igénykielégítéshez. És bármilyen meglepő, bármennyire hihetetlen azok alapján, amiket mondom a közösségi posztra írtatok kommenteket, nagyon sokan vannak, akik szimplán szeretik ezeket a hangokat. És ez bármilyen fura, azt is megértem, hogy az is nagyon fura mások számára, amikor én azt mondom, hogy irracionálisan dühössé tesz, hogyha azt kell hallgatnom, hogy valaki eszik. Emberek vagyunk. Mindenkinek kicsit más a norma, máshogy működik az agyunk, és nem is érti a neurológia még, hogy teljesen hogyan működik az agyunk. Mások vagyunk, más szeretünk, és tényleg, van, akinek jól esik ezt a cuppogást hallgatni. És tegyük hozzá azt is még egyszer, hogyha eddig még nem lett volna egyértelmű. A mukbang nem egyenlő azzal, hogy valaki egy hatalmas kaját kirak maga elé és megeszik cuppogva, csámcsogva és gusztustalanul. A mukbang, mondom, annyit jelent, hogy evés közvetítés. Bármilyen tartalom, ami az ételhez kötődik, akár az elfogyasztása, akár az elkészítéséhez, hivatalosan mukbangnek minősül, és amikor az emberek azt mondják, hogy szeretik a mukbanget, lehet, hogy ezekre gondolnak. Amikor a VR Pisti a TikTokon hamburgereket kóstol, az is mukbang. Amikor a Sallai Márk leül az Anoniminkkel meg a Fanmade Makerrel és szobatésztákat kóstolnak, az is mukbang. Van egy csomó olyan fajta tartalom, amit te meg én nem szeretünk, mások meg igen. Biztos, hogy van egy csomó olyan is. Egy olyan fajta videó, amit én tökre szeretek nézni, és más meg képtelen felfogni, hogy én miért nézném meg. De hát mondom, amíg senkinek nem árt, addig szerintem egyáltalán semmi baj nincs azzal, hogyha a kereslet megtalálja a kínálatot.
Ismerkedjetek meg Soyunggal, az egyik leghíresebb és legnagyobb mukbang tartalomgyártóval. YouTube-on a csatornájának több mint 10 millió feliratkozója van, és a hetente többször posztolt videóit mindig több százezren megnézik. Fiatal, csinos koreai lány, aki hatalmas adagokat megeszik, és újabban még a kisbabáját is rápakolja az indexképekre. Milyen cuki. Amúgy, side note, ez nem totál gusztustalan, amikor valakik a kisbabájukból ilyen contentet csinálnak? Na mindegy. Szóval, Soyung neve, ha máshonnan nem, valószínűleg leginkább az élő polipos sztoriból lehet ismerős. És igen, ahogy a mukbang haladta az egyre nagyobb extremitások felé, nyilvánvalóan előbb-utóbb az élő állatok fogyasztásának is valahogy elő kellett kerülnie. És nyilván nagyon sokáig próbáltak védekezni azzal, hogy jaj, hát ez ilyen kulturális sajátosság, és hogy a koreai konyhában van egy csomó olyan dolog, ami a nyugati érzésvilágot sértheti, vagy nem fér bele a gasztronómiába. Nos, tisztázzuk. Van Koreában egy étel, aminek valóban az a neve, hogy élő polip, viszont ez nem szó szerint élő polip, hanem egy friss polip, amit viszont megöltek, lehetőleg humánus módon, és aztán a darabjaira szójaszószt öntenek, és ettől a polip csápjaiban lévő idegek önkéntelenül elkezdek összehúzódni, és elkezd így táncolni a tányéron, mintha még élne. Ez viszont nem effektíve állatkínzás, vagy hát mondjuk fogalmazok úgy, hogy nem nagyobb állatkínzás, mint simán húst tenni. Az viszont már más tészta, amikor Soyung, meg még egy csomó más tartalomgyártó tényleg effektíve élő állatokba harap bele. Itt már nem lehet szerintem azzal takarózni, hogy ez kulturális különbség. Van elég sok olyan kulturális különbség, amit nemzetközileg szabályozunk és betiltottunk. Mint például, hogy bizonyos kultúrák afrodiziákumként kezelik a rinocéroszok szarvát, úgyhogy ezért halomra ölték őket. Vagy mondjuk a bálnavadászat, vagy a cápauszonyleves. Ezek is mind kulturális sajátosságok voltak, viszont globális társadalomként úgy döntöttünk, hogy ezeket inkább betiltjuk, mert A. kegyetlen, B. kihalásba sodorja ezeket a fajokat. Szerintem egy élő polipba beleharapás az nem gasztronómia, hanem ugyanennyire kegyetlen. És tudjátok, mi a fura még ebben a Soyungban? Hogy lehet az, hogy ő az egyik legnagyobb mukbang tartalomgyártó, és tényleg a hetente többször posztol videókat, és ebben hatalmas adag kajákat megeszik, és közben így néz ki? Nos, a mukbang körök egyik nagyon nagy botránya volt az utóbbi években, ez az evés vs nem evés témája. Rengetegen vannak ugyanis, akik leülnek ez elé a hatalmas adag kaják elé, és utána ügyesen kivágják és nem mutatják azokat a részeket, amikor kiköpik azt, amit a szájukba vesznek, és igazából egy falatot se nyelnek le belőle. Konkrétan odáig fajult a dolog, hogy amikor 2020-ban a kínai kommunista párt megpróbált fellépni az élelmiszer pazarlás ellen, akkor elindítottak az állami tévéadóknál egy ilyen hatalmas hullámot, ami negatívan kezelte a mukbanget, és ennek köszönhetően amúgy sokkal negatívabb lett már a megítélés a mukbangnek az egész világon, mert ezek a témák így elterjedtek. De hát nyilván azért azt is fontos megjegyezni, hogy nem mindenki azért tudja megőrizni az alakját a mukbang tartalomgyártók közül, mert kiköpik a kaját, hanem vannak, akik szimplán mellette megpróbálnak a lehető legegészségesebb életmódot folytatni, sporttal, mit tudom én mivel, meg hát azért nézzük meg Nikocado Avocadóval mi történt. Ő nyilvánvalóan nem köpi ki, és nem sportol túl sokat mellette. És nyilván ezzel elérkeztünk szerintem az egyik legnagyobb problémához, ami ezzel a mukbanggel lehet, a rossz étkezési szokásokhoz. Nyilván, én is tudom, nem lehet a mukbangre mutogatni a rossz étkezési szokások miatt. A kultúránkban már nagyon sok éve elterjedt ez a iszonyatos mértéktelenség és túlzás, és nehogy elkezdjetek most nekem kommenteket írni, hogy jó, hát azok kövér amerikaiak, meg minden. Az OECD országok között Magyarország is mindig bőven benne van a top 10-ben, Európában pedig csak az Egyesült Királyság kövérebb, mint mi, szóval igen, minden kultúrában elterjedt ez a mértéktelenség, és együnk sokat, és az a jó, ha sokat teszel, stb. És mondom, ez működik a mukbang nélkül is, és nem lehet a mukbanget felelőssé tenni, de nyilván nem is tesz ellene a mukbang azért. Szóval ezzel a hatalmas nézettséggel, amit a mukbang bevonz, azt lehet látni, minthogyha romanticizálná ezt az egész bődületes zabálást és elhízást. Az, hogy le lehet ülni egy asztal elé, zabálni rohadt sokat, és ebből sikeres tudsz lenni. Nyilvánvalóan a Mukbang Eating 25 csatornának szerinted miért van egy 25-ös szám a neve végén? Hány ilyen content farmot ismerünk, amik ráülnek valami népszerű trendre, és szétspammelik vele az internetet, mert tök mindegy milyen nyelven csinálod? Vajon
hány ilyen mukbang content farm van, ahol az emberek bemennek és zabálnak, és ezzel nyomják tele az internetet, és valaki gazdag lesz belőle. Szóval nem tudom. Nyilvánvalóan azt hiszem lejött ebből a videóból, hogy én személy szerint soha nem tudnék ilyen tartalmakat nézni, és valószínűleg ezek után sem fogok. Amikor ennek a videónak jártam utána, akkor konkrétan még az ételtől is elment egy kicsit a kedvem. Abszolút el tudom fogadni azt, hogy vannak akik számára mondjuk ez egy ilyen relaxáló hang, vagy egy olyan társas kapcsolatot jelent, amit élveznek, de azért szerintem egy kicsit veszélyes ennyire romanticizálni ezt a mértéktelen zabálást. Mert nyilván mindig, amikor valamit látsz a médiában, az mindig egy kicsit normalizálja a dolgot. Tudom, hogy sokak számára gusztustalan, de ahogy egyre több ilyen tartalom van, egyre normálisabbnak fog tűnni az az adag, amit a saját tányérodra teszel. Pedig nagyobb, mint amit tegnap tettél a tányérodra, de azt látod, hogy hát kisebb, mint a Nikocado avokádó eszik, úgyhogy biztos nem olyan sok. És most nyilván még mindig ebben az egész videóban csak az ételről beszéltünk. Ne felejtsük el, hogy mondjuk az alkohollal is vannak hasonló ilyen tartalmak. És nyilvánvalóan ezért az alkohol ilyen mértékű fogyasztásának meg még durvább a következménye, mint az ételnek. Magyarországon az ENSZ adatai szerint jelenleg több mint 430 000 szegény gyermek él, közülük több mint 50 000 rendszeresen éhezik. Az Éhező Gyermekekért Alapítvány rajtuk segít közös étkezések, programok, kirándulások szervezésével, kisközösségek támogatásával. Te is segítsd őket adód 1%-ával, hogy még többet tehessenek a szegény gyerekekért. Szóval remélem ezzel a videóval sikerült egy kicsit fényt derítenem erre a jelenségre. Én személy szerint nagyon sokat tanultam, miközben ennek megpróbáltam utána nézni, mert ahogy mondom, az angol nyelvű wikipédiák meg cikkek tökre nem beszéltek olyan forrásokról, amit ilyen koreai wikipédiákon megtaláltam, szóval hogy így igyekeztem egy kicsit összegyűjteni a történetéről minél több dolgot. De azért kíváncsi lennék a ti véleményetekre is, mert biztos vagyok benne, hogy most sokan ide találtak erre a videóra olyanok is, akik korábban nem néztek engem, viszont lehet, hogy a mukbanget ismerik, hogy ti néztek-e mukbanget? Mit szerettek a mukbangben, vagy mit nem szerettek benne? Megváltoztatta ez a videó bármilyen irányba a véleményeteket? Írjátok meg kommentben, vagy beszélgessünk a Discord szerverünkön, ez linket találtuk a leírásban, és mint mindig most is nagyon sokat segít, hogyha lájkoltok, feliratkoztok, kommenteltek, vagy követtek TikTokon, Instán, mindenféle helyeken. Várok titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.